mindenkinek, én Meghalsz vagyok, és el akarom mondani, hogy Junior elkezdi rám, hogy hülye vagyok. Nem vagyok hülye, csak hülyéskedek, és az a különbség köztünk a videóink között, hogy én hülyéskedek, és nem vagyok hülye a videómba, hanem hülyéskedek, míg te hülye vagy, mint a seggem. Nem, a seggem is értelmesebb nálad. Már elnézést a kifejezésért, de hát ez van. Juhú! Ez az! Már bug volt. És körülbelül ennyi lett volna. Sziasztok! Vagy még ezt menjek? Ezt az egyet. Zéper knife. Lopakodó, nagyugró vagy élettöltő. Nagyugró! Juhú! Minek kell sietni? Most nem akarok bunny hoppozni. Ja, és kiderült, hogy nem én tudok bunny hoppozni. A TF2-s videómból láthattátok, hogy nem, azt mondta, hogy nem tudok, pedig tudtam. Csak az nem volt bunny hoppos szerver, tehát nem volt engedélyezve. Értitek? Na, ennyi lett volna. Sziasztok!